hogy mit szól rá az Atosz. Gyere, Ciliska, Atosz marad. Jó? Marad. Nem, marad. Ül le, Atosz. Ül. Ül, Atosz. Az Atoszt is vedd, légy szíves. Nagyon okos, igen. Ide jöhetsz enni. Gyere. Gyere. Nem morgunk a Cinire. Szépen. Úgy, ügyes. Nem tudod ki? Ne. Már böködi az órával. Haló? Jó. Az én kezem is bennem van. Egyél, Cini. Együtt. Jó, figyelem őket. Ókosan, kiskutyám, nagyon ügyes vagy. Igen, megosztozol a cicával, nagyon ügyes vagy. De falod, azt hiszed elveszi. Figyeld, oda néz, nyomja ki, túrja ki. Adod azt a kamerát. Szépen, kiskutyám. Nagyon ügyes. Okos. Okos. Jó, elveszi a gazdi. Oké, nem. Ül le, Atosz. Üljél le. Ül. Oké, marad. Nem. Ott marad. Nagyon ügyes. Megeheted. Atosz, megeheted. Megeheted. Nagyon okos. Maradjatok ott egy kicsit. Hagyja Dalina egy kicsit, jó? Kíváncsi vagyok, hogy oda megye. És hogy reagál az Atosz. Cicának is adsz? Ügyes vagy, egyél, kiskutyám.